A Gyula Hús Kft. 2013-ban alakult, ez 100%-ban a Gyula városi önkormányzatának tulajdonában van jelenleg is. Büszkék vagyunk az elmúlt éveinkre, ugyanis minden egyes gazdasági évet pozitív szaldóval tudtunk zárni, és számos szakmai elismerésben részesült társaságunk. Kiváló minőségi élelmiszervédjegyről, azaz a KMI védjegyről különböző szakmai fórumokon értesültünk először. Meggyőződésünk volt az, hogy ez egy valódi értéket képvisel, és a Gyula Hús által gyártott termékek érdemesek erre a védjegyre. A gyulai pokol szalámi rúd termékünket neveztük be első körben a KMI tanúsításra. Ez egy új termékünk. Azt kell, hogy mondjam, hogy gyorsan helytált, olyannyira, hogy a KMI aranyfokozatát érdemelte ki. A Gyula Hús Kft-nél rendkívül szigorú élelmiszerbiztonsági rendszert működtetünk, így hát nem kellett új elemekkel kiegészíteni a meglévő rendszert, alapból megfeleltünk a szigorú elvárásoknak. A gyulai pokol szalámi rúd termékünk hagyományos technológiával készül. Ki szeretném hangsúlyozni, hogy azt jelenti, hogy bükkfán füstöljük, úgynevezett hidegfüstölési eljárással, hagyományos szállításos érlelési eljárással érleljük a terméket. Bátran merem ajánlani más gyártók számára is, hogy a termékeiket nevezzék be a KMI védjegy tanúsító rendszerébe, ugyanis a védjegy megléte a terméken nagyban segíti a fogyasztói döntést. Lépjen ön is a minőség útjára termékével. Mutatjuk, milyen lépéseket kell követnie a KMI védjegy megszerzéséhez. Kik pályázhatnak? Bármely belföldi vagy EU-s élelmiszer termelő, előállító, feldolgozó és forgalmazó pályázhat, ha rendelkezik felír azonosítóval. Jelentkezzen díjmentesen online a pályázat.kme.hu oldalon. A pályázat beérkezése után a védjegyiroda ellenőrzi a dokumentáció teljességét. Amennyiben hiányosságot talál, további adatokat kérhet be. Ha a pályázat teljes, a védjegyiroda termékmintát kér, amelyet a KMI szakértői bírálóbizottság értékel. Ezt követi az üzem helyszíni auditja, ahol a gyártás körülményeit vizsgálják KMI előírások szerint. Az audit eredményét a bírálóbizottság értékeli. Pozitív döntés esetén a terméke megkapja a KMI védjegy használati jogát, amely a folyamatos magas minőséget igazolja. A KMI védjegy elismerés és lehetőség is. Emelkedjen ki versenytársai közül, szerezzen új vásárlókat, növelje bevételét, pályázzon most! A projekt a vidékfejlesztési program keretében Magyarország kormánya és az Európai Unió társfinanszírozásában valósult meg.